Feltételes módban igaz, még azért pontot ne tegyünk itt a dolgok végére, annál is inkább, mert jön megint egy sistergős. Balázsé mellé a csarnok tetőszerkezetére, mint klublegenda idővel. Kettő ott van. Bent tartja még, Sági oldalra. Benk András kap ütközést, ezt a paszt lefülel. A másik oldalon volt és Szabó révén már indulhat. Szerint kapott egyet, el is adja a jeget, 3-1-ben támadnak a fehérmezes. Azoknak is maradandó élményben lehet részük, nem csak a mérkőzést tekintve, hanem Balázs a másik kapus, ő most a cserekapus fehérvári oldalon, míg ferencvárosi oldalon nem meglepetés, hogy Nagy Kristóf az, aki ott van cserekapusként a kispadon. Ambrus a koronga. Ifjúsági és junior csapatában játszott eddig, illetve ott van a 20 éves szlovák Boris Hrubó. Kucsma, Sorokin, Seregély és Márva hiányában is. Az Erste Liga előtt van, de talán nem megszerezhetetlenek a játékosok, és ott olyan helyekkel szedték össze, akik már egyrészt Európában játszanak. Ott szereznek a fehérmezesek, ez most arra volt jó, hogy felszabadítsanak. Vikila, Sorokin, Garát a korongot. Ugye Farkas Simon volt, aki rálőtte a korongot, csak a rendkedvéért itt a... Míg azért a különbség elég nagy Miskolci, ráadásul Matyasovszki üresen középen, de Miskolci játékban lenne jobb a DVTK, egész egyszerűen, hogy mondhatni egyelőre a gyilkos ösztön mozog. Főleg a zöld-fehéreknél. Szalai, ő viszont egészen jól helytáll. 2-1-ben elcserélte magát egy kicsit a Ferencváros. Egy lövés Zagidulin és egy hatalmas blokk. Nem jutott el Szigetihez a korong, most viszont eljut Imre Patrikhoz. Bejön a blokkról Imre Patrik megint. Viszont nem nagyon sikerül zavarba hozni a Fradi hátsó alakzatát. Maga biztosan játszik a Ferencváros, még akkor is, hogyha a Feha 12. Ez pedig egy hosszabb előre lőtt Bak Bece irányába, és továbbot tettek a játékvezetők, a Ferencvárosért pedig nagy lendülettel hozzák vissza. Danov mester kér és súlykol, hiszen a Deac ellen a rájátszás lesz a tét. Settle that rolling puck and he'll do so. Good chance there by Kuchma. As Melander of these Temiskaming Titans. Might have some room here for a shot. Hardy in front, but is blocked. Tonight's contest, he got the primary assist. Big hit in front. Forwards and players, especially Richard Kuchma. His drives. Kuchma, Karlsson. Karlsson back to the blue line. Kuchma tees one up. Keller, drop pass. He found Karlsson. Karlsson, Kuchma, his shot, score! For Arvid Malm, centering pass, Kuchma scores! Center and backpedaling is Richard Kuchma with 17:50 to go here in all year, 18% as well. Shot score! Richard Kuchma! Entire time he was getting worked over with the stick of Korea. Nice move back in. The ultimate irony would be if Anderson got a goal. Last season, the home opener, last time they felt defeat, and regathered by Keller once more, who got it to Anderson into the blue line. It's Kuchma. Has a lane here, will use that, he will score! Here tonight, Strand, one-time shot, score!